Hello, Domokos Árpi vagyok, és most beszeretnék mutatni itt a lovasinfok.hu-n egy újabb fejlesztést, ami valószínűleg hasznos lesz. Ez úgy néz ki, hogy ha belépünk az admin felületre, akkor itt láthatunk alul egy ilyet, hogy Design Mode. És hogyha ez alapértelmezetten nemre van állítva, akkor ezt látjuk ugye az oldalon. Viszont, hogyha ezt átállítjuk igenre, akkor hogyha be vagyunk lépve, és közben megnyitjuk az oldalunkat, és frissítünk rajta most egyet, akkor láthatjuk, hogy különféle dolgok itt megjelentek, ilyen kis ikonok. Például itt egy W-s és egy ilyen kis kulcsos, itt egy L-es, itt egy kulcsos és egy T-s. Nézzük át, hogy mik ezek. Hogyha itt ezt az elsőt megnyitjuk, itt a bal felső sarokba, ez a kis kulcs, ez a design módosítást teszi lehetővé. Ugye jelen pillanatban itt valójában egy design van, tehát ezen nincs mit módosítani. Hogyha lenne több dizájnotok, akkor ezt lehetne módosítani. De erre most itt nincs szükség. A T, ez az oldal címe, a T betű az a title-nek a rövidítése, tehát az oldal címe az jelen pillanatban a lovasinfok, és most ez jelen pillanatban itt elég is nekünk. Utána itt az L betű, ez a linknek a neve és maga az elérési útvonal. Ez mindig arról az oldalról szól, ahol éppen vagyunk. Hogyha most én itt átmegyek a pónikra, és itt az L betű az itt jelenik meg, ugye, mert a póniknak a linkje az itt van, és hogyha ezt itt megnézzük, akkor a link neve az, hogy pónik. Tehát mindig az adott aktuális oldalról beszélünk, és a szerviz kulcsocska itt, talán ez a leglényegesebb része az egésznek, ez a tartalmat szerkesztő rész. Tehát nem kell bemennünk alapvetően ide az admin felületre, és itt az oldalaknál belemenni a pónikba adott esetben, és utána itt fogni és letekerni ide, és itt szerkeszteni, hanem, ugye főoldal, hanem ezt nagyon egyszerűen itt meg tudjuk tenni, hogy itt átírjuk azt az adott szöveget, elmentjük, és ez teljesen ugyanaz, mintha magán az admin felületen szerkesztettük volna. Én azt gondolom, hogy így, amikor módosítanunk kell szövegeket, akkor ez így gyorsítja a folyamatot. Persze, amikor új oldalt akarunk létrehozni, azt még mindig itt az admin felületen kell létrehoznunk itt az oldalak menüpont alatt és az új oldal létrehozásánál. Ez a jelenlegi kialakítás, ez igazából arra jó, hogyha már van fent egy oldalunk, akkor azt innen a menüből nagyon könnyen oda tudunk navigálni, ugye? És itt bármikor tudjuk módosítani az egésznek a tartalmát, és rögtön látjuk is ugye, hogy hol vagyunk most alapvetően az oldalon. Nem kell feltétlenül nekünk itt az összes oldalban kikeresnünk azt a konkrét oldalt, amit módosítani akarunk. Tehát most ennyit szerettem volna mutatni, ez az egyik fejlesztés, amit nem régen csináltunk meg. Használjátok akkor, és hát köszönöm a figyelmet.